Íme a ma este főszereplői. De vajon mely sztárszülőkhöz tartoznak ezek a kis csillagok? Nekem sok tesóm van, lehetne, apa szerint nekem lehetne egy robbandám. Apa állóan letudatja. Az én apukám nagyon jól énekel volna a súly gyorszámai. Az én anyukám a legszebb színésznő a világon. Hangja nagyon különleges. Állítólag apukájától örökölte. Minden állatot megment, ezért Mamsi nekem a legnagyobb hős. Mind a ketten szeretünk enni, de látszik, hogy egy kicsit apu kövér. Az én apukám a világ legjobb dobosa, úgyhogy a szájával is tud dobolni. Az én apukámnak, feleségének a nagymamája Bangó Margit. Kezdődik a Vigyázat, gyerekkel vagyok! A műsorvezető Ördög Nóra. Köszöntöm Önöket, ez itt a Vigyázat, gyerekkel vagyok, a Vadi Új Quiz Show, amelyben három híresség vállalta a gyerekeikkel együtt részt vesznek egy szuper kis játékban. És hát meg kell, hogy mondjam, hogy a kamerához, a szerepléshez hozzászokott felnőttek sokkal jobban izgulnak, mint a gyerekek, amit meg is értek, mert hogy ebben a műsorban a kicsik őszinteségének semmi nem szab határt, úgyhogy rengeteget fogunk nevetni, és szerintem egy csomó olyan dolog is kiderül, amit nem feltétlenül szántak a hírességek a nagy nyilvánosságnak, és három fordulóban fognak megmérkőzni a szabályokat, majd folyamatosan elmondom. Az a szülő-gyerek páros, aki a legtöbb pontot gyűjti, aztán a végjátékban akár 1 millió forintot is összegyűjthet, egy általa megjelölt alapítvány számára, hogy nagyon sok minden történik majd velünk a mai estén, de most ismerkedjünk meg elsőként akkor a párosainkkal. Érkezik hozzánk az a színésznő, aki nem csak 2 fiúgyermek anyukája, de minden mellett 6 macska, 1 kutya és egy tengeri malac is állandó családtag náluk, a férjéről nem is beszélve. Én szerintem mindehhez hajókötél vastagságú idegek kellenek, de hogy igazam van-e, az rögtön kiderül. Érkezik Gregor Bernadett és 10 éves kisfia Álmos. Hello, Álmos! Hát figyelj, ez még felsorolásnak is hosszú volt, tehát 6 macska, 1 kutya, 1 tengeri malac. Az összes állatnak tudod a nevét, Álmos? Fel tudod sorolni? Igen. Hogy hívják őket? Hát... Na, anya nem súghat. Végülis, hogy veszünk el a tengeri malacot? Sehogy. Hogy azt nem tudjuk, hogy a tengeri malacnak mi a neve? A tengeri malacnak nincs neve. Disznócska. Malac. Igen. Okay, és a macskák? Az Cinci, Misu, akkor Panni, Puma és Ciri. És tényleg tudod? Na jól van. És a kutya, ő méltatlanul. Rozi, az a Rozi, Rozikám, ő a kutya. Én arra gondolok, hogy azért itt óriási rumli van ennyi állat mellett. Nincs, ez kommunában élnek ők, szeretik egymást. Édesek. A tengeri malac még él, nem és ez már egy senki. Hatalmas dolog. Szerintem igen. Na jó, oké, hát egy csomó mindent megtudunk majd még rólatok a mai estén. Foglaljatok helyet. Köszönjük szépen. Megismerkedünk a többiekkel. Csüt. A rock'n'roll és a családi élet igenis összeegyeztethető, és erre van egy élő példánk is, hiszen 5 gyermek, 14 album és megszámlálhatatlan mennyiségű koncert. Eddig ez a belmondó frontemberének, Cutor Zoltánnak a mérlege, aki most 4,5 éves kisfiával, Simivel érkezik hozzánk. És a rock villa is ott volt a végén. Szevasztok, Simikém! Hát te tényleg ennyire bírod a rock'n'rollt? Mutasd csak azt a rock villát, hadd nézzem! És a pacsit is megmutatod, hogy ezt hogy hívják? Ökölpacsi. Ökölpacsi. Na, most én is kaptam egy ökölpacsit. Van kedvenc számod apától? AC/DC. Sajnos az nem apától. Hát az nem pont apáé, jó, hát mindegy. Ne haragudj, Zoli, de ennyi gyerekkel, 5 gyerek, tehát lassan zenekart kéne alapítani, tehát a Cutor 5, vagy Cutors 5, vagy 6, hogyha te is benne vagy, az többen felvetették még. Aktuális lesz. Nehéz volt összehozni eddig, hogy egyszerre együtt legyünk. Ahogy elnézünk,
kezem a Simit, elég izgis este elé nézünk, foglaljatok helyet, és aztán nem sokára belecsapunk Simikém a játékba, jó? Előtt azonban megismerkedünk a harmadik játékos párossal, hát nem lesz könnyű helyzetben a most következő édesapa, mert hogy az ő családjukban az őszintesség az alap, úgyhogy természetesen ebben a szellemben nevelik a kislányukat is, aki azt gondolom, hogy nagyon sok mindent el fog árulni a családról, Bangó Margi családjáról, talán az édes életben sem derült ki annyi minden információ, mint ami ma este fog. Érkezik az aranytorkú érekes Emilio és 4,5 éves kislánya Vivi. Kész, ez lesz színpadi produkció. Azaz. Vivikém, de 5 éves vagy, kicsit fiatalítottam rajtad, szevasztok. Hát szia. Te egy nagy bulis csaj vagy, ezt látom rajtad. Én nagyon. Igen? Bírod a partikat? Igen. És apa zenére is szoktál táncolni? Igen. Volt valami, amit esetleg a nagyi tanácsolt, hogy ne mondjál ma, vagy mondjál? Vagy... Igen, hogy okos legyen. Ó, de mindig okos vagy szerintem. Bangó Margit egyébként itt ül velünk a közönségben is, Tinával együtt, és izgulnak szerintem, hogy mi minden fog ma kiderülni. És te mondtál valamit a gyereknek, Emilio? Adjad önmagadat, ezt mondtam a lányomnak. Bátor fiú vagy, jó van. Én készen állok mindenre, okay. Mint egy férfi, mint egy apa. Jöjjön a mindenki. Reméljük a legjobbakat. Oké, okay. Foglaljátok helyet. Önöknek azt tanácsolnám, hogy vegyék elő a telefonokat és kapcsolják be a TV2 Live applikációt, mert hogy azon keresztül még plusz titkokat is megtudhatnak majd hírességeinkről, sőt be is kapcsolódhatnak a játékokba, úgyhogy érdemes lesz követni akár már most az első feladat alatt, mert hogy mindjárt belecsapunk. Ugye hát én elbeszélgettem a gyerekekkel, amíg ti készülődtetek, ültetek a sminkben, várakoztatok, mi addig már barátkoztunk itt a kis játszószobánkban, és megtudtam egy-két dolgot rólatok. Az első fordulóban az lesz a feladat, hogy kitaláljátok, hogy bizonyos kérdésekre milyen válaszokat adtak nekem a gyerekek rólatok. Viszont, hogy ezt a játékot jól tudjuk játszani, Simikém, látom, te már leugrottál, kiborultál ott apa öléből. Nem. De most igazából ez is következik, mert arra akartalak kérni, hogy vezesd ki a csapatot a játszószobába, jó? Hogy nehogy súgjatok apának, hogy milyen válaszokat adtatok nekem a kérdésekre, így lesz tisztességes a játék, és aztán majd jelentkezünk, meg szólunk, ha jöhettek vissza, oké? Okay? Hát én meg játszatok nyugodtan, menjetek, Vivi! Álmos mindenki! Vivi! Vivi már nem hal, ő már gyurmázik, de megmutatjuk nektek egyébként, tehát nagyon jó helyen lesznek a gyerekek, mindjárt megérkeznek, tehát játszani fognak tényleg, vigyázzunk rájuk, semmi gumicukorra tömjük őket, kólát itatunk velük és egyéb hasonló dolgok, nem, tényleg jó kezekben vannak, úgyhogy addig, amíg mi itt beszélgetünk, ismerkedünk, addig ők játszanak és jól el lesznek. Emil, hát látom, hogy nagyon szugerálod hát, nagyon, a képernyőt. Nagyon. Veletek fogjuk kezdeni. Na nézzük a medvét. Mit csinál apa titokban, amikor senki sem látja? Az első lehetséges válasz így szól. Sokáig mossa a lábát a kádban. Csokogatja a mama képét a falon. Gondolom, Bangó Margit mamára gondol a gyerek. Hármas lehetséges válasz. SMS-t ír Ribizli Gizinek. Vagy esetleg a negyedik. Eszik zabál. Hát mondjuk mamát azt csókolgatni szoktam, mert szeretem nagyon. És... De a falon a fotóját? De hát nem a falon. Ki a fene az a Ribizli Gizi? Ribizli Gizi, a Vivikét szoktuk hívni az édesanyjával, Tinámmal. Figyelj, sajnos az utolsóra gyanakszom. Az eszik zabál? Hát... Megkérdezzük azért gyorsan Tináékat is, meg hát Margit, tényleg, de ezt titokban csinálja az Emilio? Vagy titokban is, meg úgy egyébként is állandóan, folyamatosan? Hát tulajdonképpen állandóan. Van egy éjszakai találkozó, az pedig a konyha. Még az is van? A konyha, igen. Megyek ki, én is a hajam az égnek áll, és hajnalban jövök haza, és éhes vagyok, és úgy fekszem le, megpróbálok úgy lefeküdni, hogy nem eszem. De hát nem tudok elaludni addig, míg valamit nem eszem. Megyek ki a konyhába, kinek ütközök? Emilnek. Van még egy nagyon nagy sztorim. Sose felejtem el, ezt el kell árulnom, mama. Hajnal 2 óra. Figyeljetek, gatyába törülközőben megyek. Osonsz, hát ha nem futsz össze senkivel. Osodok.
Megyek a Spejcba, drága füstölt kolbászokat. Figyelj! Sötétben nem olytok villany, tudod, ne zavarj. Ne zavarj, ne lássa senki. Jött haza mama a hakniból, figyeljetek. Megyek. Török egy kolbász, egyszer csak valaki rávág a tarkomra. Mama, hálóink be! Aztán nem mész innen? Emilio, és éjszaka, ez frankunk kolbász, zabál. Így van, igen. Megjelöljük, ugye? Tehát az eszik zabál. Oké, ezt megjelöljük, és akkor megnézzük, hogy mit válaszol. Na, kíváncsi vagyok. Vivi, most nyugodtan beszélhetünk, senki nem hall minket. Mi az, amit apa titokban csinál, amikor senki nem látja? Titokban? Na. Kolbász teszik zabál. És még megette főleg még a párizsimat is. Ne! De kiló dekát. Mondja a gyerek, hogy megetted, egyébként a válasz helyes, tehát jár a pont, hogy megetted a párizsit. Megetted a párizsit, ami a gyereké volt. Jó, Istenem, jó. Ja. Hát jár a pont. Beri. Van benned némi félsz, hogy Álmos miket válaszolgatott a kérdésekre, miket kotyogott ki? Képzeld el, azzal kapcsolatban nincsen. Na, hát nincsen. Jól van, mert még nem játszottál benne. Még nem játszottál. Mutatok is neked egy példát, jó? Így volt az első kérdés, amit feltettem Álmosnak. Ez így hangzik, figyelj. Mit csinál anya otthon, ha mérges? Adok négy lehetséges választ, jó? És akkor ebből kitalálhatod, hogy mit válaszolt. Megfenyeget, hogy világgá megy. Bezárkózik a macskákkal a fürdőbe. Hát van hat, úgyhogy ez mégis lehet. Magas sarkúban porszívózik. És vagy a négyes... mással a fürdőbe. Négyes válasz. Sértett dívaként vonulgat előttünk. Szoktad fenyegetni őket, hogy világgá mész? Nem táplálunk benne, nem táplálom bennük nem. Reményt, hogy egyszer világgá megyek. Macskákkal bezárkózol a fürdőben? Hát ugye ilyen nem férünk be. De most az, hogy magas sarkúban porszívóznál, ez elég meglepő a válasz lehetőségek között, mert ilyen szokott lenni? Oh. Ne! De az nem csak akkor, ha mérges vagy. Nem, de különben csak a kis magyarázatra szorul, hogy miért magas sarkú van. Hát ez, igen. És mert ez nem úgy van, hogy otthon teszek-veszek, és akkor egyszer csak porszívózás előtt felveszem a magas sarkú. Pedig ez nem, az is jól hangzik. Nem, ez olyankor szokott lenni, amikor mondjuk nagyon sűrű a programom, tehát színház, fellépés, ide-oda, és ilyen, tehát csak a falat megérinteni érkezek éppen haza, és akkor látom, hogy nincs pozitívozva, hogy ott van a túrórudis papír, a taknyos zsebkendő, és akkor tűnt, azt hiszem, hogy így demonstrálom ezt, hogy na még de most szegény még anyát ezt is nekem kell még megcsinálni. Ezt is magas sarkúban igen. Kell felporszívod. De ez ilyenkor düböl meg? Ha most jó belegondolok, akkor igazából otthon nem is szoktam magas sarkúban lenni, csak a porszívózom. Na akkor viszont igen. Nagyon jó. Akkor megjelölöd? Tehát én megjelölném, igen. Bármilyen váratlan, valószínűleg ez a helyes uh-huh. válasz. Aha, jó, hát akkor nézzük meg, hogy Álmos mit válaszolt. Álmos, mit csinál otthon anya, hogyha mérges? Van egy-két tippem, de mondd el, hogy mi az igazság. Magas sarkúban porszívózik, tehát ahogy megjön, egyből elkezd porszívózni. Hogy mit csinál? Magas sarkúban porszívózik? Igen. Hazaér is, egyből elkezd porszívózni. Értem. Tehát a magas sarkú az már rajta van? Igen, hát nem, le se veszi. Le se veszi, és kabátban, és neki el porszívózni. Igen. De ez őt megnyugtatja, vagy miért csinálja ezt? Hát valószínűleg azért csinálja, mert megnyugtatja. Tehát az van, helyes a válasz. Viszont van egy merényletünk, még egy merényletünk ellene. Igen. Megkértük a férjedet, hogy ha van ilyen pillanat, amikor te dühösen hazaérkezel, és magas sarkúban nekiállsz porszívózni, akkor ezt titokban vegye fel nekünk. És olyan rendes volt, képzeld el, hogy megtette, és felvette. Úgyhogy most ezt megmutatjuk. Ennyi. És tényleg. Zoli, hát
Simi is elég bőbeszédű volt ma, amikor leültünk beszélgetni. Mondhatnám azt is, hogy dölt belőle a szó, úgyhogy megmutatom az első kérdést, amit feltettem neki. Így szól. Mit szégyel apa a legjobban? Hogy ott felejtett az oviban. Esetleg azt válaszolta, hogy nem mosott kezet vécézés után. Hát ilyen soha nincs. Okay. Vagy, hogy álmában horkol, mint egy medve. És a negyedik lehetséges válasz, hogy magával rántott a szakadékba. Egyik se túl hízelgő. Nem, egyik sem. Zoli. De sejtem, hogy melyiket. Na most azt mondod, hogy nem felejtetted még ott az oviban. Nem emlékszem, hogy a Simit, mert lehet, hogy volt olyan gyerekem, akit ott felejtettem. Van olyan gyereked az ötből, akit már ott felejtettél. Igen, de szerintem a Simit még nem. Megkérdezzük Zsanit, jó? A párod itt ül velünk, hogy szoktál-e horkolni, mert ez általában úgy van, hogy az, aki horkol, annak fogalma nincs arról, hogy horkol. Szerencsére nem horkoló típus, úgyhogy ebben nincs gond otthon. Szóval magával rántottad volna a gyereket a szakadékba? Hát mivel egyszer történt ilyen, és napokig rosszul éreztem emiatt magam, ezért vélhetően ez a helyes válasz. Ne haragudj, de egyszer kim volt, talán dobogókön voltunk kint sétálgatni, nagyon-nagyon kora tavasz volt, még inkább tél, és kicsit megcsúszott, és én oda mentem, hogy segítsek neki, és én hülye, ráálltam én is az avarra, a lejtőn, de olyan lejtő, hogy ez konkrétan szakadék. És megfogtam a kezét, hogy kihúzzam, és abban a pillanatban kicsúszott alólam az egész hegyoldalnyi avar, és lezuhantam, és magam És gondolod, hogy ez benne is annyira mély nyomokat hagyott, hogy mondjuk erre a kérdésre élből ezt válaszolja? Hát az biztos, hogy emlékszik rá, őt is nagyon sokkolt ez. Akkor ezt választod? Határozottan ezt, igen. Ezt jelöljük meg, jól van. Nézzük meg, hogy mi írogattuk-e oda a többit, vagy valóban ez a helyes válasz. Simikém. Áruld el nekem, hogy mi az, amit apa legjobban szégyel? Az, hogy magával rántott a szakadékba. Magával rántott téged a szakadékba? Jézus Mária, de milyen szakadékba? Hát megmutott nekem egy sziklát, és akkor így megcsúszott a leveleken, de én nem ütötte meg a popomat, hogy így csúszom, és fogsz, így a kezem, és nem tudtam elengedni, mert féltem, hogy így visszarepülök és leesek. Jézus ezért. Mária! És aztán mi lett? Nem akartam elengedni, mert féltem, hogy a utolsó részén én lerepültem, és akkor én magával rántott. Atya Isten! A válasz helyes! Megzabálom ezt a gyereket! Van még egy kör ugyanebből a dologból. Kérdezgettem én tovább a gyerekeket, úgyhogy Berni, megmutatom a következő kérdést, amit Álmosnak feltettünk. Hogy néz ki anya ébredés után? Aljas egy kérdés, tudom. Mint a Nyuszis magazin címlapján. Vagy mint egy totál káros autó. Közaranyos. Mint egy zombi, elfolyik az arca. Mint egy bőrös tetejű puding. Nem kértük a férjedet, hogy vegye fel, ahogyan kinézel reggel előtte. Tehát, hogy erről már nincs felvételünk. Bármelyiket is választod, egyébként úgy se fogjuk elhinni, mert hogy gyönyörű vagy. Most is köszönöm, látjuk, szépen. Hogy szép vagy. Köszönöm. Jók a sminkesek. Választani kell, nem húzom az időt, én a zombit fogom választani. Tehát mint egy zombi, elfolyik az arca. Szerinted ezt a megnyerő választatta a fiad erre a kérdésre? Aranyosan. Hát, megjelöltük, igen, úgyhogy... meg fogom neki bocsájtani, hogyha ezt jó. adta. Megnézzük. Álmos, ez nem szép dolog, hogy ezt kérdezem tőled, de lehet, hogy meglepőbb választ fogsz adni, mint amire gondolok. Hogy néz ki anya ébredés után? Hát, mint egy zombi, így el van folyva az arca. Nem, hogy mondhatsz ilyet anyával? Hát, reggelente mindig így. Mint egy zombi? Igen. Látod, én próbáltalak védeni, és azt mondtam, mindig így néz ki. A válasz helyes, jár az egy pont. Azt mondta, hogy hát mindig így néz ez ki. Ez az igazság. Nincs ezen mit szégyelni, nem? Oké, okay, jár a pont. Gratulálok. Köszönöm szépen. Hát, Zoli, jön a következő kérdés. Simon lehengerlő őszintességével így szólt, figyelj. Mit tanultál apától mostanában? Mutatom a válasz lehetőségeket. Dobolni és szépen énekelni. Esetleg, hogyan kell dicsérni a lányokat?
vagy állva pisilni. Hangosan büfögni. Zolikám, ezek nekem kellemetlenek. Tényleg nagyon tanástalan vagyok. Hogyha arra gondolok, hogy milyen kis genyó a simi, akkor azt mondanám, hogy hangosan büfögni. Milyen kis genyó? Egyébként meg, hogyha éppen szereti apát, akkor meg dobolni és szépen énekelni, ezt mondanám. Megelőlegezem ezt a jó indulatot a simivel szemben, aztán gondolom, hogy egy pár szó úgyis csalódnom kell benne, úgyhogy kezdjük most. Dobolni és szépen énekelni, ezt választom. Legyen ez? Rendben, oké, megjelöltük, dobolni és szépen énekelni, optimisten haladunk előre. Hát akkor gyorsan megmutatom neked a választ, jó? Simikém, áruld el nekem, hogy mi az, amit mostanában tanultál apától? Hm? Hangosan büfögni. Hát ezt egy férfinak tudni kell. Most is tudsz, ha megkérlek, akkor tudsz büfögni egyet? Nem, csak elvész után még egy kicsit büfögök egy nagyot. Nem jár a pont, most, tehát rossz választ jelöltél meg, sajnos. Most intéztük el ezt, hogy szerintem az apósom, az anyósom, soha többet nem mehetünk ebédelni. Megkérdezzük gyorsan Simit, hogy ezt most komolyan gondolta-e, vagy nem, mert bekukkantunk. Szevasztok a játszószobába! Sziasztok! Honnan jutott az eszedbe, hogy én erre tanítottalak téged hangosan befögni? Hát onnan tudtam! Vagy megdicsértelek, mikor ilyen történt? Hát persze, azért van, igen! De Simiké... Éppen nekem most van egy oroszlánom, és éppen most elámosodtak egy kicsit. Hát néha. Kit érdekel a büfögés, amikor már van egy oroszlánja, érted? Már igen, láttam, hogy elfoglaltak vagytok. Simi, de azért nyugtass meg, hogy énekelni is tanulsz apától, meg jó, dobolni, ugye? Hát persze, ezért vagyok katona. Ezért vagyok katona? Jó, hát itt aztán mindent értünk. Menj vissza az oroszlánokhoz, Simikén, majd még jelentkezünk, jó? Sziasztok, okay. Amúgy minden oké, okay. itt a stúdióban. Sziasztok! Rendben vagyunk. Anyáik, apáik nyugodtak. Nagyjából. Én már meg is fordulok. Ezt akarom mondani, Emilio, nem tudom, te mennyire bízol abban, hogy a Vivi ilyen jó indulatú és kedves, utána már kikfecsegte. Jöjjön, aminek jönnie kell most már. Itt szól a kérdés. Mi apa legrosszabb szokása? Jézusom, Tina, hova jöttünk, fiam? Megeszi előrünk a kolbászt. Nem. Hasonlóan kedves, a fogyókúrázás esetleg az egy legrosszabb szokás, Vivi szerint? Énekel és dobol, amikor alszom. Majdnem. Felveszi a mama fellépő ruháját. De mégis milyen ruhadarabban van ott egy mikrofon, drága Margit, ami az öné és az Emilióra is passzol? Tulajdonképpen. Egy méretek de nem a méret, hanem a stílusban. A pólók, meg a sportfelső. Melegítő, a sportos felső. Tehát nem a tollasboa, meg a csillámos, trasszos ízé. Volt már arra is precedens, hogy felvette a legdrágább estélyi ruhámat, azt hittem, hogy a guta megüt. Nem, valóban... Valóban a pólókat, meg a sportfelsőket szoktuk cserélni. Látom, ez a póló jó szín, azt én is. Mondom, igen, és akkor lenyúlom a szürkét, vagy a pirosat. És utána, amikor üzletelnek, akkor utána, amit Emil nem talál föl, és akkor rajtam keresi, hogy hova tettem. Mondom, hát én nem tudom. Kérdezd a mamát! Én valamikor elmegyek magamnak venni felsőt, és mamának viszem haza a felsőt. Szóval van egy olyan dolog. De ez azért rossz. Gondolok... Ez rossz. Nem, az arra gondolok, megmondom a frankót, hogy a fogyókúrázás, mert akkor kötözködöm. Ja, hogy akkor rossz fej vagy. Igen, akkor apa a legrosszabb szokás a fogyókúrázás. Fogyókúrázás, akkor megjelölj. A fogyókúrázás. És megnézzük, hogy mit válaszolt Vivi. Na, kíváncsi vagyok. Vivikém, mi apa legrosszabb szokása? Áruld el nekem. A fogyókúra. Az rossz szokás, a fogyókúra? Igen. Nem látszik, hogy egy már lefogyott, és utána visszanő a hasa. És megint próbál edzeni a puci, de végül is visszajön a hasa. És akkor megint edz, megint visszajön, megint, ugye? Ez így megy, az idők végezetéig. Visszanő a hasa. Visszanő a hasa, a válasz helyes, tehát jár az egy pont, viszont
Azon ott így csinosan átsiklottunk, hogy a milyen esti ruhát vettél te fel, ami a mamáé? Mert a pólókról beszéltünk, de ez hogy volt az? Az az igazság, hogy én vagyok a család bohóca. És fölvettem hát a Kossuth-díjas ruhádat, amiben átvetted a Kossuth-díjadat. És sose felejtem el, lejött egy gyöngy, egy olyan komoly gyöngy, hogy 3 napig nem aludtam utána. Jézus Máriám, jó. Mondtam, Tina, meg ne láss a gyöngyös ruhát. Jó, jó, eldugtuk, de hát észrevettem. Vége az első fordulónak. Szerintem nézzünk rá a gyerekekre. Az előbb hallottam valami kiabálást, most viszont gyanúsan nagy a csönd. Úgyhogy ez sose jelent jót, úgyhogy megnézzük, mi történik, de valaki megint kiabál. Én vagyok a királylány! És a Vivi a királylány, Simi vagy, ő kicsoda? Ő a királylány, én vagy, én vizeletem. Mert nálam van a gond, mert királyfi vagyok. Szia királylány, szia királyfi, szia Álmos, hello. Na, minden oké. Nyugodtak lehetünk. Ti is szusszahattok egy nagyon picit, mert most tartunk egy nagyon rövid szünetet. Önöknek viszont van egy jó kis feladványunk. Már is mutatunk egy fotót, egy gyerekkori képet valamelyik hírességünkről, és az a feladat, hogy kitalálják meg, tippeljék, hogy kit láthatunk ezen a képen. Hát egy nagyon helyes, szöszi kisfiú mosolyra készül. Én annyit elárulok, hogy felnőttként nagyon sokat láthatjuk őt tényleg mosolyogni, de nem ilyen kis pólócskákban szokott ő szerepelni önök előtt, hanem inkább öltönyben, nyakkendőben. Te már tippelgetsz? Tippelgetsz? Jó, ez csak halkan, mert hogy nem akarom elrontani az önök játékát, a TV2 Live applikáción keresztül tudnak önök is tippelgetni, és a reklámszünet után eláruljuk, hogy kit láthatnak a képen, és várjuk vissza önöket nagyon jó kis játékokkal. Ez itt ő, te vagy és szarvaj! Jaj, milyen kedvesek vagytok, komolyan! Ezek a ördög szarvaj, nagyon jó. Mint te vagy! Köszönöm, de ez nagyon jó, ez nekem nagyon tetszik. Tiszta, színes lett a lába, meg a keze, és a másik fele apunak tiszta, büdös volt. Megszagoltam apu kezét. Apu, ez mi ez a büdös a fülyögén alá? Folytatódik a Vigyázz a gyerekkel vagyok, ahol ma este Gregor Bernadett, Cutor Zoltán és Emilio vállalkoztak arra, hogy a gyerekeikkel együtt részt vesznek egy jó kis beszélkedőben, és kíváncsian várom, hogy még mi mindenre derül fény így a mai estén. A gyerekek egyébként nagyon jól el vannak, ők már ártatlanul játszogattak a kis játszószobánkban, úgyhogy be is kukkanthatunk szerintem hozzájuk, hogy hol tartanak most. A reklámszünet előtt királyfi, királylány ilyen játékokba kezdtek. Most meg már foci meccs van! Álmos és Simi fociznak a kis gombfocival, Vivi megtalálta a hintalóval, tehát jól el vannak, a gyerekek jól szórakoznak. Sziasztok srácok, mi játszunk tovább itt bent a stúdióban, ti is foglaljátok el magatokat, okay. Még egy picit ott a játszószobában. Minden oké, okay. Egy kicsit feszült a hangulat, de amúgy minden rendben van. Jelentkezünk, jó? Addig okay, csak foci... Pápá, szevasz! Simi gyorsan lekevert ezt a dolgot. Önöknek is volt egy kérdésünk, hiszen a reklám előtt mutattunk egy fotót, valamelyik hírességünk gyerekkori képét, egy nagyon helyes szöszke kisfiút láthattak, és én egy kis infóval még segítettem a mosolyáról. Így van, Gönczi Gábor az, akit láthattunk. A TV2 Live applikáción keresztül tippelhettek, és lesz majd még ilyen játékunk a mai estén, sőt, hogyha kézben van a telefon és az applikáció, akkor most figyeljenek, mert a következő fordulóban a hírességeinkkel együtt találgathatnak önök is arról, hogy vajon mit írnak körül a gyerekek. Egy a lényeg, 2 adagban adagoljuk az információkat, hogyha már az első után biztosak vagytok a válaszban és rákérdeztek, akkor 2 pontot lehet szerezni. Hogyha nem jó a válasz, akkor 0. Ha nem vagytok egészen biztosak, akkor megmutatjuk a következő adagot is ezekből az információkból, és akkor már viszont csak 1 pontért lehet rákérdezni. Jó? Berni, veletek kezdünk. Álmos mesélt nekünk valamiről. Megmutatjuk neked, hogy ez mi. Ebben az univerzális galaxisban, a világon egy darab van belőle. Rücskös, hosszúkás, valahol vékony, és nagyon nehezen lehet lemásolni. Valahol átlátszó, valahol kék, valahol meg sötétzöld. Ez egy nagy valami, aminek a közelében sok nyugdíjas van, és mindig fagyit tesznek. Úristen. Különböző színe van.
Hát most őszintén. Mi az első, ami eszedbe jutott? Semmi. Az ég egyött a világon, semmi nem jut eszembe. Hát inkább menjünk biztosabbra egy pontért. Jó, szerintem is. Ugye ezzel találkozok, akkor valamikor kabátban vagyok, valamikor meg rövid nadrágban. Sok-sok édes vízből van, körülbelül 120 centiliter, 120 ezer centiliter. Anya ott leginkább napozni szokott, és mindenféle sztutyokkal ilyen kevergetés, nem tudom, mikkel kenegeti magát. De azért így már közeledünk. 120 ezer centiliter? Centiliterben méritek otthon a dolgokat? Ez... Nem. Segítek, próbálom ezt. Tehát ha találkozik vele, akkor vagy kabátban van, vagy rövid nadrágban. Vagy rövid nadrágban van. Anya napozni szokott ott, és mindenféle szutyokkal kenegeti magát. Balatonnál szokta ezt csinálni anya. Uh-huh. Igen. Édesvízből van, ilyet is mondott, azért ez gyanús. A Balaton édesvízből van. Uh-huh. Jó, oké, most már azt is, hogy a nyugdíjasok fagylaltoznak a Balaton parton. Oké, tehát valami a Balatonnal kapcsolatos. Maga lehet, hogy maga a... Maga a Balaton? Maga a Balaton! Nagyon nehéz volt. Ez a helyes válasz, és megadjuk az egy pontot. Nagyon szépen köszönöm. De egy-két stimmet tök okosan mondta. Egy van belőle az univerzumban. Ő okosan mondta, igen. Rücskös hosszúkás. Hát de miért nem? Tőlem örökölte. Igen. Átlátszó kék, meg kékes zöld, ilyeneket igaz. Mondott. Vonzza a nyugdíjasokat, akik fagylaltoznak a partján. Anya napozik, és guztustan dolgokkal kenegeti magát. Olykor kabátban van, amikor találkozik a Balatonnal. Ez igaz. Olykor rövidnadrágban. Hm? Ez mind stimmel. Ármi nagyon jól körülírta, anyának egy kicsit nehéz anyának a felfogása. Kicsit nehezen jött ez össze, de megvan az egy pont, megvan. Stimmel, nagyon jó. Zoli, hát figyelj, azért a Simi is mond dolgokat, tehát hogy nem tudom, hogy ő, vele az a helyzet, hogy túl sok mindent mond, és abból kihámozni a lényegi információt, azért ez egy kihívás. Az kihívás lett. A hétköznapokon egyébként szokott sikerülni? Nagyon fura asszociációi vannak, tehát ilyen nagyon érdekes dolgokra gondol, ami bennünket is gyakran elgondolkodtat, hogy ilyen megközelítéssel is lehet állni dolgokhoz, és ez érdekes. Hát ez nem fogja megkönnyíteni a feladatot ebben a mostani játékban. Nézzük meg első körben, hogy miről mesélt nekünk Simi. Amikor az emberek használják, mindig kiabálnak és integetnek. Azért szeretem, mert liftezik a pocakok. Onnan kapta a nevét, hogy levegőben repked. Ilyen fejet vágnak az emberek. Én beteg volt nagyon egyébként, amikor itt találkoztunk vele először, de nagyon hősiesen tolta a dumát akkor is. Repülő alkalmatosság, amire én gondolok. De azt mondta, hogy liftezik a gyomrom. Liftezik a gyomrom. Meg hogy az emberek, azt nem tudom, ezt inkább te mutasd, hogy milyen fejet vágnak az emberek, amikor használják. Lehet, hogy rákérdezek, mert egy időben nagyon sok ilyen videót keresett a neten, amire én ennyire bátor vagy? Én nekem most azért olyan nagy... Hullámvasút. Így most így belevágt? Azért kérdeznék rá, mert régen nagyon szerette ezt, és hát hol kiabálnak az emberek, meg hol liftezik a gyomra az embernek. Régen nagyon sok hullámvasutas videót kért, hogy keressünk neki, és azokat szerette nézni. Most rákérdezel? Tehát ez... Én vagyok. Úgyis mindegy, most eddig én állok a legrosszabb helyen, úgyhogy sok vesztenivalom nincs. Akkor hullámvasút, ez igen, az igen, utolsó. Igen, legyen, kockáztassunk. Jó. Megnézzük, hogy még mit mesélt róla, és aztán elárulom, hogy helyes volt-e. Nagyon sok szín van ebből, és én a kéket szerettem. Nagyon durva a színe, mert így megy fel a dombokra, és körbe karikázik, és durva a színe. Megérkezik, azt beteszek egy pénzet, és mehetek rá. Csak a jó gyerekeket engedik felszállni. Az Angliában van a legtöbb! Igen, a hullámvasútról beszélt Simi, a válasz helyes, két pont! Emilio? Vivivel csajos dolgokról szoktatok beszélgetni. Mindenről. Megoszt veled mindent egyébként? Mindent, a legjobb barátja vagyok.
hogy mondjam, egy olyan bensőséges az én kapcsolatom, vagyis hát velünk, mert nálunk a központi dolog a szeretet. Szóval nekünk az vezérel minket a szeretet, abban benne van a tisztelet, minden. És mind nagyon sokat szoktam vele beszélgetni, anyja is, a Tinika testvére, mert imád, olyan jó testvérek, hogy hálát adok a jó Istennek, hogy tényleg nagyon jó a család. Hát most ettől még nem biztos, hogy könnyebben ki fogok találni, hogy miről beszél a Vivi, de megmutatjuk akkor első körben. Kíváncsian várom. Apu is szokott oda járni, és apu túl büdös lett, mert én nem járok oda, mert én kicsi vagyok túl ahhoz, de az apu nem, apu jár oda. Csak tiszta színes lett a lába, meg a keze, és a másik fele apunak tiszta büdös volt. Úgyhogy megszagoltam apu kezét. Apu, ez milyen szag? Büdös szag, fülyögjél már le. Emilio, hát tiszta szerencse, hogy fő a szeretet nálatok, a ti családotokban. Hát láttad, Vivike, és milyen aranyosan szeretően mondta, apa, büdös vagy, menjél. Figyelj, én szeretek kockáztatni, hát függő vagyok, magyarán szólít nagyon szeretem. És szerintem... Mondanám, hogy nem látszik, de ez nem lenne igaz. Ja. De most a szolárium és a büdösség az... Mert szolárium után büdös szoktam lenni, igen. Értem. És akkor hazamegyek, és akkor megcsókol, apum, büdös vagy, menjél fürödni. Ez zavar, persze, ez zavar. Én szerintem nekem most nagyon könnyű volt, körülírta nekem nagyon jó, és én rávágom. 100%-os, hogy a szoláriumra gondolt. Hogy a szolárium? Igen, a picike. Rákérdeztél. Igen. Nézzük meg, hogy még mit mondott. Nem is biztos, hogy a szoláriumról hallunk még infokat, hanem a büdösségről és egyedekről. De nézzük meg, hogy még miről beszélt a folytatásban. A nap úgy került abba a gépbe, mert úgy a nap lejön a gépbe egészen, és ki van nyitva az a gép, akkor belenyit a nap, ami a fény, és a fény, én meg a nap összecsuklódik a hideggel, és a hideg víz amúgy pedig nem olyasmi meleg víz a hideg víz. Ha összekeverjük a meleg vizet, meg a hideg vizet, akkor langyos víz lesz belőlük. Pucérok kell ott benn maradni, amíg lebarnulsz, de amikor egészen bent vagy a bajszikébe, akkor pedig lesülsz, mint a nap. És már amúgy a néninek cukorkája, amúgy szoktam járni, aput megvárjuk, ott egy fotelbe, és kaptam a nénitől cukrot. Így van, a helyes válasz, a szolárium, úgyhogy jár a két pont. Köszönöm szépen, még egy dolog. Ahova járok szoláriumozni, türülköző cukorka. 16 darab szoba van, ahol ezek vannak, 16 türülköző. A Vivi rendszeresen 16 cukorkát megeszi, végigjárja. És már elfogyott a csajnak a cukorkája. És akkor mondja, hát Vivike, nem mertek iszolni. Hát Vivike, hát most mit tegyek ki? Azt mondja, itt van apu kocsijában a Bangó Margit CD, tedd ki azokat. A válasz helyes, úgyhogy két pont, szolárium, erről beszélt Vivi. És hát a harmadik fordulóban már a gyerekek is itt lesznek, hiszen közösen fogtok majd játszani, úgyhogy most hívjuk is be őket, megnézem, hogy most mi a helyzet ott kint a játszószobában. Egészen idilli állapotok voltak, amikor legutóbb megszólítottuk őket. Jaj, rajzolgatnak a táblára, Vivi valami nagyon aranyos. Ja, ez közös műalkotás. Mit rajzoltok, srácok? Ez micsoda? Ez itt ő, te vagy egy szarva! Jó, milyen kedvesek vagytok, komolyan! Az ördög szarvai, vagy micsoda? Nagyon jó. Mint te vagy. Köszönöm, de ez nagyon jó, ez nekem nagyon tetszik. Szerintem ez szép. Gyertek be, srácok, mert most végeztünk itt az első két fordulóval. Úgyhogy apáik, anyáik nagyon várnak titeket. Érkeznek már is a gyerekek. Na gyertek! Yeah! Na, szóval,
sziasztok! Na, hogy éreztétek magatokat eddig ott a játszószobában? Jól. Vivikém, milyen volt a két pasival? Jó. Jó volt? Nórinak mondt, jól. Most bírtad a kiképzést? Igen. Igen, hát nekem nem túl őszinte a mosolyod, de jó, oké, azért nagyjából. Két kis kölyök láttam, hogy erősen adta az ívet. A harmadik fordulóban együtt fogtok játszani. Nem sokára elmondom a részleteket, de előtte mutatunk önöknek egy gyermekkori fotót, valamelyik hírességünk gyermekkori képét már is itt van a falon. Azt a mindenit, hát ez egy komoly fellépő ruha szerintem. Annyit segítségképpen elárulok, hogy manapság azért már nem ilyen stílusú ruhákban szoktuk látni ezt az énekesnőt, ez egy plusz info volt, de ha ilyen ruhában lépne színpadra, szerintem azt is megbocsátanánk neki, mert annyira fantasztikus hangja van. Hogyha esetleg tudják a helyes választ, akkor a TV2 Live applikáción keresztül megmondhatják nekünk, tippelhetnek, és később is szükség lehet a telefonokra, mert folyamatosan bevonjuk önöket is a játékba. Tartunk egy nagyon-nagyon rövid szünetet, de utána jövünk vissza. Az apád kellett, az apukáddal! Jó, majd legközelebb bújjunk. Apa, ezt a szokat inni tejet? Ugye, apa, te megint rossz gombot nyomtál. Hát, bocsánat. Te szeretnél egy saját póni lovat? Uh-huh. És hogy hívnád? Mi lenne a neve? Emily. Kézzel azt hittem, hogy apa után Emily, jó? És itt a stúdióban már minden készen áll arra, hogy megtartsuk a harmadik fordulónkat, de még mielőtt ebbe belekezdenénk, gyorsan megfejtjük azt a feladványt is, amit önöknek mutattunk a reklámszünet előtt, egy énekesnőnk gyermekkori képét, amiben hát mondjuk csinos ruhában láthatjuk őt, egy ilyen kék, pöttyös kis ruhácskáról van szó, és én azt gondolom, hogy a megfejtés egyértelmű, Király Lindát láthatjuk ezen a fotón, ma már nem annyira tudnám őt elképzelni ebben a fellépő ruhában, bár téged viszont igen, Emilio, azok után, a családi sztorik után, amiket hallottunk, például egy ilyesmi ruhában el tudom képzelni, hogy kisasszézol és felvidítod a családodat, mert hogy hát ilyen dolgokra is fény derült itt az elmúlt néhány fordulóban. Ma este egyébként Gregor Bernadett és kisfia Álmos, Cutor Zoli és kisfia Simon, illetve Emilio és kislánya Vivien szálltak ringbe. És már csak egy fordulónk van hátra, amiben bizonyíthatjátok, hogy mennyire összhangban vagytok a gyerekeitekkel. Hogyha készen álltok, akkor szerintem kezdjük is el, és önöknek is azt javaslom, hogy tartsák a kezükben a telefonjukat, hiszen a TV2 Live applikáción keresztül önök is tippelhetnek, tehát egy időben látják önök is a kérdéseket és a válaszlehetőségeket, és játszhatnak együtt velünk, úgyhogy meglátjuk, hogy hány helyes választ ad majd nekünk elsőként Berni és Álmos. Gyertek! Foglaljátok el a helyeteket. Ugye a feladat nem olyan egyszerű, mert hogy egy fallal elválasztottunk most benneteket egymástól, mindenki előtt van egy tablet, azon láthatjátok majd a lehetséges válaszokat jelző képeket, és pontot csak akkor tudunk adni, hogyha mind a ketten ugyanazt a választ jelölitek meg. Hogyha készen álltok, akkor kezdjük is, minden helyes válasz egy pontot ér, úgyhogy ebben a fordulóban elég el lehet húzni a többiektől. Lássuk! Melyik a kedvenc foci csapata Álmosnak? A Real Madrid? Az FC Barcelona, vagy a Sevilla FC? Na kérdés, hogy anya mennyire van otthon? Döntsetek a fociban, Álmos. Én nyomjam. Nyomjad, bizony. És jól tudja. A Barcelona tehát a kedvenc csapata Álmosnak. Egy pont, már is. Haladunk. Ki tetszik titokban anyának? Így szól a második kérdés. George Clooney? Esetleg Jason Statham, vagy pedig Sandokán. Döntsetek! Hát ez ennyire egyértelmű? Sandokán, és helyes a válasz, jár az egy pont. Ízlések és pofonok végül is. De tehát, hát miért mi? Nem szép? De végül is szerintem. Szép, oké. A pont jár, és ennyi számít, csak ennyi számít. Szuperek vagytok. Mi Álmos kedvenc elfoglaltsága anyával? A kutya sétáltatás? Vagy... De jól néztek ki ezen a képen. A pláza cicázás? Esetleg a bobozás? Döntsetek. A bobozás biztos nem.
kutya sétáltatás? Hát nem. Álmos a pláza cicázást jelölte be, amit eleve meg kéne magyaráznotok. Tehát, hogy ez mit jelent konkrétan a pláza cicázás? Pláza cica nap. Ő nevezte így. Igen, de miért? Hát mondjuk, amikor van egy olyan cipőm, amit mondjuk már kinőttem, nem hordok, kiszakadt, és akkor veszünk egy cipőt, és akkor még... Tehát shopping voltok, tulajdonképpen a vásárolgatás az nálatok a pláza cicázás. Jön a negyedik kérdés. Mit szokott nézni a Facebookon anya? Hány évesek a kolléganői? Vagy hogyan kell lefogyni? Esetleg állatos videókat. Ilyen kedvesen egy ilyen happy birthday tortával jelöltük az életkoros kérdést. Viszont helyes a válasz! Anya, állatos videókat néz, Álmos? De mindig, amikor jövök haza suliból, akkor a kocsiba egyből, ugye ezt nézd már meg, hogy milyen nagy ez a papagáj. 3 pont ebben a fordulóban. Nagyon ügyesek voltatok. Gratulálok nektek, és vissza is ültek a helyetekre, hiszen szerintem Simi már alig várja, hogy most rákerüljön a sor és az apukájára, úgyhogy Zoli, Simi, foglaljátok el a helyeteket. De mondom én, hát ránt magával ez a gyerek. Figyeljetek, jön az első kérdés. Ki Simon kedvenc énekese? Marsalkó Dávid a halott pénzből, vagy Cutor Zoli, ugye az édesapád, vagy John Lennon? Uha. Simi már bökött egyet. Apa, te is mondd. A gyerek azt mondta, hogy te vagy a kedvenc énekese. Tényleg? Lelátod most, akkor egyébként ezt is megtudtad. John Lennon nyomta, apa. Apa, kellett az apukáddal. Jó, majd legközelebb bújjunk. Apa, hát elrontottad. Nem jár a pont. Nem baj, haladunk tovább a következő kérdésre. Figyelj, Simi, nagyon koncentrálj. Mit szokott esténként inni apa? Tej? Narancslé? Vagy bor? Ne azt nézd, Simikém, a kis tabletet. És a bort egyikőtök se jelölte be? Sajnos nem helyes a válasz. Zoli nagyon szerényen a narancslevet választotta, Simike a tejet. Simi, nyomta. Tudod, hogy laktózérzékeny vagyok. Én nyomtam meg a... Apa, ezt a szokat inni tejet. Ugye, apa, te megint rossz gombot nyomtál. Hát, bocsánat. Ez sajnos pont nem jár, de megint közelebb kerültünk egy infóval hozzátok, úgyhogy jön a következő kérdés. Ki a kedvence a Star Warsból Simonnak? Obi-Wan Kenobi, Luke Skywalker vagy Darth Maul? Hát szerintem ezt tudjuk. Obi-Wan. De nem mondd ki, kisfiam, már szerencsére már bejelöltem. Egy időben nyomtátok, úgyhogy ezt még abszolút. Helyesnek vesszük, jár a pont. Simikém, és miért őt szereted a legjobban? Mit szokott csinálni a Star Warsban? Mert ő Obi-Wan nagyon durván lepufozta a Vadernek a fejét. Te nézed a Csillagok háborúját? Tolja a zenét. Ez a birodalmi indulóka. Igen. Neked tetszik a Csillagok háborúja? Igen. Ez a óriási. Nagyon jó, óriási vagy. Jár a pont. Van még egy kérdésem hozzátok. Mit szeret a legjobban csinálni apa? Tehát pecázni szeret? Vagy enni szeret a legjobban apa? Esetleg a telefonját nyomkodni. Apa, mit szeret? Simi, de hát találd ki, nem? Apa nem fogja megmondani. Apa! Mit szoktál tőle a legtöbbször látni? Eszik, percázik, vagy nyomkodja a telefonját? Ja, na jó van, azért itt volt egy kis túlpisság. Apa! Mondjad! Azt szeretném mondani, hogy neked, amikor mi volt is az első válasz? Ami mindig fel akarja hánytorgatni, hogy elrontottad az énekeses választ. Na, a John Lennon-os apást. De, már de megtisztelő, hogy én vagyok a kedvenc énekesed. Nekem is te vagy a kedvenc dobosom. Akkor meg kellett volna nyomnod a apukát. Igen,
figyelj, majd Simi, a következő alkalommal úgy lesz. Ezt beszéltek meg itt a székben. Gratulálok nektek, 2 pontot gyűjtöttetek ebben a fordulóban. És hát ez az első hibázás, ez látom, hogy nagyon, nagyon mélyre ment a Siminek, ez fáj. Apának viszont annál jobban esett, hogy őt választottad. Vivi, Emilio, gyertek gyorsan, mert most már ti jöttök a harmadik fordulóban. Jöjjön az első kérdés, figyeljetek. Mire vágyik Vivike a legjobban? Túrós tésztára, pónilóra, vagy egy telefonra? Na, apa, mire vágyik a gyerek? A póniló, így van! Kocsi! Vivi! Kocsi! Te szeretnél egy saját pónilovat? Uh-huh. És hogy hívnád? Mi lenne a neve? Emily. Kérdele azt hittem, hogy apa után Emilio. De miért nincs még pónilova ennek a gyereknek? Ne haragudjál. Lesz lányom, jó? Jöjjön a következő kérdés. Hány inge van apának? 70, 170 vagy 270? Jó. Gyerek tudja a választ. Ojé, 170 inge! Honnan tudtad, hogy apának pont ennyi inge van? Mert nagyon tudom. Nagyon tudod? Jár a pont, úgyhogy a ti kis gyűjteményetek is szépen gyarapszik. Kinek a hangját szereti a legjobban Vivike? Bangó Margit? Lali bácsi? Vagy Emilio? Vivike döntött gyorsan. Emilio még morzsolgatja ezt a kérdést. Ma már volt egy ilyen szitu. Ma már volt egy ilyen szitu, és te sem merted magadat bejelölni, pedig a lányod a te hangodat szereti a legjobban. A lányod a te hangodat szereti a legjobban. Nem baj, szerelmem. Igen, mama nem sértődött meg szerintem, hogy nem őt jelölted be. Viszont neked van egy jó pontod a mamánál, úgyhogy minden oké. Okay. Mindenkinek adtunk egy kicsit ebben a játékban, de sajnos pontot azt én viszont nem tudok ezért cserébe adni, mert nem ugyanazt jelöltétek. Viszont akkor következzen a negyedik kérdés. Melyik testrészét szereti a legjobban apa? A hasát, esetleg a haját, vagy a lábát? Már amennyiben a haj az egy testrész, de hát végül is tartozik. Igen, olyasmi. De Simi a hátam mögül mindjárt besúgja a választ. Apa befogta a száját. Nem, oké. Igen. A lábadat? Így van, Vivi szerint is a lábadat szereted a legjobban. Hát erről a becsés testrészről még alig ejtettünk szót tényleg a mai napon. Ki szokta masszírozgatni? Én mamát masszírozom, a lábát. Mert azt mondja, hogy csak én tudom őt masszírozni a lábát. Erdélybe indultunk turnézni, és hát valóban Emilio az, aki a lábat nagyon tudja masszírozni. Annyira eltalálja azokat a pontokat, amit el kell találni. És hát fájt akkor is a lábam, mondom, gyere fiam, nyomkodd meg a lábam, hát hajnalba jön a busz és utazunk. Hát nyomkodta, és egy ponton elkapta, és olyan erős keze van, mint a beton, és nyomta, és nyomta, és én jajgattam, azt a mama fáj, nyomjad, nagyon jó, nyomjad, nagyon jó. Reggel akarok felkelni, és nem tudok lábra állni. Ne. Nem tudok lábra állni, mondom, ezt nem hiszem el, este koncert, mi lesz velem? A szomszéd asszonytól kellett egy botot kérni, yes! Hogy valahogy elbotorkáljak. A szó szerint nem tudtam lábra állni. Egy olyan ideg központot nyomkodott el, hogy kész, lebénultam. Úgyhogy hagyd nem mondjam azt a fájdalmat és azt a szenvedést, amit egész Erdélybe végig kellett utazni, 1000 kilométert. Na ez is a te hibád. Elvettük a 92 éves néninek a botot. A vaktól a botot. Úgyhogy jó, nagyon jól masszírozott. Jó? Akkor azért nem mennék hozzá a masszázsra ezek után. Viszont ügyes nagyon ügyesek voltatok a játékban. 3 pontot gyűjtöttetek. Gratulálok, hogy egy nagy pacsi, akár itt most már a széken is. 3 pont tehát ebben a feladatban. És én most már teljesen elvesztettem a fonalat, hogy hol tartunk, ki hány pontot gyűjtött, de rögtön összesítjük és folytatjuk az eredményhirdetéssel.
Összesítettük a pontokat, és ez szerint a mai játékban Gregor, Bernadett és Álmos 6 pontot szereztek, Cutor Zoli és Simi 5 pontot gyűjtöttek, Evilio és Simi pedig 7-et, 7 pontot, tehát ez azt jelenti, hogy a végjátékban veletek játszunk, hogy a többieknek szeretném egy-egy trófával megköszönni, hogy itt voltak velünk, gyertek ide! Simi, Álmos, ezt nektek hoztam, ezt a két trófát, vigyázz a gyerekkel vagyok. Köszönjük szépen. Nagyon ügyesek voltatok, egy gratuláció, és persze a szülőknek is, akik hősiesen állták a sarat, Zoli, nagyon szépen köszönöm, Simikén. Köszi, hogy eljöttél, szuperfejek vagytok, komolyan mondom, remélem, hogy találkozunk még. Ők is kapnak, csak ők még játszanak egy kicsit, úgyhogy nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, sziasztok, találkozunk. Sziasztok. Hello, hello. Köszönjük. Vivi és Emilio, ti pedig gyertek gyorsan egy jó kis memória játékra itt a végjátékban, ami azt jelenti, hogy most derül ki, hogy mennyi pénzt tudtok összeszedni arra a jótékony célra, amit ugye ti választottatok ki. Egy klasszikus memória játék lesz ez, 10 páros lehet összesen megtalálni, tehát 20 kártyát helyeztünk el itt a kivetítőnkön, és nagyon érdekes, mert mindegyik kép valamilyen módon köthető hozzátok. Pár példát mutatok, és akkor ezzel is segíteni fogok. Mondjuk a 8-ast megmutatom nektek. A 8-as. Felfordítjuk a 8-ast. A 8-as Bud Spencer. Miért pont Bud Spencert tettük oda? Hát a családunknak nagy kedvence. Nekem gyerekkoromban annyira szerettem őt, hogy ő mindig hagymásbabot evett, és akkor én is nagy példakép. Nagy példakép. Tehát a 8-as alatt, akkor ezt megjegyezhetjük. Nem mutatok nektek még egyet, csak hogy tényleg segítsek, mondjuk a 11-est is nézzük 11-es, meg. 11-es, figyelj. A 11-es, ez pedig... Monte Carlo. Ez Monte Carlo. Ott még jártunk Monte Carlo-ban. Mit láttál ott, Vivikém? Fölöttünk benne a tengerbe. Komolyan? És tincik lefrocskoltam sós. És egyébként neked hogy tetszett a sós víz? Ha? Finom volt. Finom volt? Megkóstoltad? Igen. Na jó, a 11-es alatt, tehát Monte Carlo. De segítek még. Jó. 5 másodpercre, és most nagyon figyeljetek, az egész táblát megfordítjuk, jó? És 5 másodpercetek figyelj. Van tehát, hogy memorizáljátok, hogy melyik kép hol jó, van. Figyelj. Jó, oké. Ennyi volt az 5 másodperc, nem túl hosszú idő. Viszont 90 másodpercetek lesz arra, hogy megtaláljátok a párosokat, és nem is húzom az időt, nehogy elfelejtsétek, mi hol volt. Indul az óra. Oké. Akkor az 5-ös, meg a 10-es. Igen. Ott van a mama. Így van, ez egy pár, ez már is 100 000 forint. Gyerünk tovább, telik az idő. Mit láttam még? Még láttam mondjatok egy számot. Egyes. Nézzük meg az egyes. Egyes. Apa mellé teszi. Hol volt a hűtőszekrénynek a másik fele? És hol volt? Meg. Szerelmem, mondjad. Bármit mondjatok. Emilio, mondj valamit. Bezzeg otthon. Otthon tudod, hol van a hűtőszekrény, de itt... A 13-asnál. Itt nincs meg. 13-as talán. Nem, az a korona, a Vivike koronája. Nem. Gyorsan gyerünk, még egy perc. A 12. 12. És? 12. Kettő. Na hát, hol a kolbász? Kettes? Ott a kolbász! Két pont, az bezzeg megtalálod a kolbász. De hűtő is meg lett volna, biztos. Gyerünk tovább. Hármas. Hármas. Az a Tina lesz. Igen. És hol a másik kép Tináról? Hol volt? 20-as. 20-as. 20-as? Nem, ez a Ponyló, amit Vivike annyira szeretne, és már be is ígérted neki. 6-os. 6-os. Az a fotyusotok tájban. 18-assal. 18-as. 8-as nézzük. Nem. Bud Spencer, hát tudod, igen, azt mutattam. Akkor a 16-os. Hol a párja? 11. Még egy pár, megvan Monte Carlo, és lejárt az idő, de akkor ezzel 300 000 forintot gyűjtöttetek, hiszen 3 párt sikerült megtalálnotok a memória táblán. 300 000 forint. A hűtőszekrény, ha még meg lett volna úgy, mint otthon, akkor lett volna egy picit több is, de azért ez így is nagyon szép összeg, és kinek fogjátok felajánlani? A Gyermekrák Alapítványnak ajánljuk fel ezt az összeget. Köszönjük szépen a nevünkben is. Mi köszönjük. Vivi, ez a te trófád, vigyázz a gyerekkel vagyok, nagyon ügyesen játszottál egész végig, úgyhogy remélem valami szép helyre kikerül ez is a gyerekszobába, és mondjuk a Ponyló is elfér még valahol ott mellette, alatta.
És hogyha önök is szeretnének egy ilyen szép kis trófát, akkor nincs más dolguk, mint játszani velünk a TV2 Live applikáción keresztül. Ennyi fért a mai Vigyázz a gyerekkel vagyokban. Remélem, hogy jól szórakoztak. Jövő héten újra jövünk bevállalós szülőkkel és még bevállalósabb gyerekeikkel. És hogyha addig is szeretnék visszanézni ezt a mai epizódot, akkor a TV2 weboldalán megtehetik. Kövessenek bennünket a Facebookon is. Találkozunk tehát jövő héten. Viszontlátásra! Jövő szerda este. Demcsák Zsuzsa és Tamara. Mit nem láttál még soha reggelente anyutól? Ez a kérdés. Még anyut magát. Tehát... Igen. De tényleg. Mi az, amit még soha nem láttál anyutól reggelente? Hát, fürödni. De tényleg minden nap szoktam fürödni és hajadni. Jó, oké. Most már mondhatsz, amit akarsz. Mi elhiszik? Kunta Barbara és Franciska. Tudom, hogy az anya farsangó bicivackó lesz, mert nagy a hasa. Növényi Norbert és Nándika. Mit szoktál kérni apától, mit vegyen neked a boltban? Sört, azt igen. De rögtön a pálinka az már, után. Azért, az, mert a sört ő szokott inni, csak nem emlékszik rá, mert mindig be van rúgva. Nándi, mi az, amit a leggyakrabban szokták kérni apától, hogy vegyen neked a boltba? Sört, mentesség. Mennyi sört iszol? Iszol te rendesen? Pohárra. Ja, pohárba. Nem egy korsóval, hanem csak egy pohárra. Fő a mértékletesség!